Wow! Nézd meg az új videokommunikációs központodat. A riportoktól, képzési anyagoktól, termékektől kezdve. Ó, és ne felejtsük a teljesen új számlanyilvántartót. Minden információ, amire szükséged van, itt található. Nézd meg az új forradalmi gyorsindítónkat. Minden termék, link és még több csak egy klikkelésre van. Na és mi van itt? Ez az, amire vártál. A világ első videó hírlevele. Az egyszerűen használható design felület lehetővé teszi, hogy megszerkezd a tökéletes videó hírleveledet bármilyen felületen. Készítsd el a sajátodat, vagy használd a több mint 400 sablont, melyet a díjnyertes grafikus csapatunk készített. Töltsd fel a saját bannered és képeidet, klikkelj kétszer a fejlécre, és írd be a helyére bármit saját szavaiddal. Átrendezheted a sablon elrendezését egyszerűen ráklikkelve, és áthúzva az egyes kép, szöveg és videoblokkokat. Az egyes részeket teljesen el is távolíthatod, akár a videót is. Hé, hova tűntem? Kiválasztok egy gyönyörű üzleti sablont, fogok egy terméksablont, vagy választok a több mint 400 dizájn közül. Or choose from more than 400 vibrant designs in dozens of useful themes. Minden témára és alkalomra van sablon. Mindegyiket könnyű és egyszerű testre szabni, hogy megfeleljen a saját márkádnak. Ez ilyen egyszerű. All of them can be quickly and easily customized to fit your look or brand. It's that easy. Then just Ezután klikkelj a küldésre. Videóhírlevelet küldeni nagyon egyszerű. Olyan, mint videó e-mailt küldeni. A TalkFusion visszajelző rendszere megmutatja, hogy mikor nézték meg a videóhírleveledet. A valós idejű riportok megmutatják a megtekintését, továbbítását, átkottintást. Minden információ, amire szükséged van, az itt megtalálható. Mondd el a teljes csapatodnak, hogy készüljön fel egy teljesen új, látványos videokommunikációs mérföldkőre, amint a TalkFusion egy újabb lépést tesz, hogy a következő 1 milliárd dolláros céggé váljon.